se tarthat számot. Hogy ez pontosan micsoda, azt nem nagyon tudom. Tehát így ki fog derülni majd hamarosan. Na, kezdjük szerintem a dobozzal, jó? Van amúgy kamera az asztalra is, majd mindjárt látni fogjátok, és milyen típusú? Magyar, amcsi, orosz, francia? Van benne egy olyan, amit a magyar katonák esznek, meg van benne egy olyan, amit az amcsi katonák, és nem, elefántos nyalóka, az nincsen benne. Úgyhogy az biztos, hogy nincsen benne, vagy legalábbis nagyon remélem, hogy ilyesmit nem mellékelt a művész úr. Viszont én ezt a dobozt most felnyitom. Oké. Juha. Na várjatok. Mindjárt kaptok amúgy másik kameraképet is, csak most egyelőre ezt kinyitjuk. Pinguzsót le kell lombozzam, nincsen benne buborékos fólia. Valami van benne, amiről nem tudom, hogy az micsoda. Ez... Mi a bánat ez? Na várjatok. Álljon meg a nászmenet. Tudjátok, hogy mi ez? Tudja esetleg valaki, hogy mi ez? Ez nem kifestőkönyv. Valakinek mond az valamit, hogy Valentinos? Ez bizony egy díszdoboz, na de minek a díszdoboza? Ez nem adventi kalendárium. Ez bizony mondom néktek, hogy nem... Genc. Bizony. Jajjaj, várjál. Hát így oldalról nem annyira látszik, nem tudom, hogy megtalálja a fókuszt. Na, ez egy díszdobozos cyberpunkos cucc. Jó, gyerekek, na várjál. Hát ez... Hogy ne sértsem föl, érted itt a borítást. Hát ez biztos, hogy kirakom. Ez biztos, hogy kirakom. Zero, itt vagy? Itt vagy, jó van, oké. Nagyon köszi. Hát hogy lehetsz ennyire hallod? Nem vagy normális amúgy. Nem vagy normális. Édes Istenem, fémdobozos. Fogalmat sincs, hogy mi van benne? Gratulálok. Várja, hogy kell ezt kinyitni? Nem akarom elcseszni. Jó. Egy díszdobozos cyberpunk Jaj. CD tartunk. Köszönöm szépen nagyon. Állati jó. Ez tuti fix, hogy kirakom. Nagyon szépen köszönöm. Baromi rendes tőled. Köszi. Hát tudod, hogy egy nagyon nagy kedvencem a Cyberpunk, és életem egyik meghatározó játéka. Iszonyatosan jó. És nagyon köszönöm. Köszi. Igen. Egy Cyberpunkos steelbook gyakorlatilag. Köszi. Ezt ki fogom rakni mindenképpen. És tudom is, hogy hol lesz a helye. Köszi még egyszer. Iszonyatosan rendes vagy. De örülök neki, hogy nem a pumpa. Köszi. Na várjatok, és akkor most jönnek a cuccok. Az biztos, hogy kiemelt helyet fog kapni, az tuti fix. Na nézzük, itt van az egyik. Ő az.
Ez azt hiszem, hogy ez az amcsis cucc. Pizza van benne. Na most kérdés, hogy ez kell melegíteni, vagy ezzel mi a helyzet? Nézzük meg a magyart is, annak milyen a csomagolása. Ez az amcsi. Mi? Mi? Ennyivel többet teszünk? Ennek olyan súlya van, hogy megőrülsz. Mi van ebbe? Jézus, ezt nézd meg. Ez meg egy ekkora. Atyavilág. Azért ennek van súlya. Nézzük csak, mi van ráírva. Komplettírozott élelmiszer csomag, csilisbab darált marhahússal, menü 2. De ennek olyan súlya van, hogy megőrülsz. Hát ezt nem tudnám tartani ilyen nagyon sokáig. Mi van ebbe, Zero? Mit raktak ezek bele? Várjál, dobozt azt. Lerakjuk ide. De ennek nagyon komoly súlya van amúgy. Na most, Zero, egyetlen egy kérdést tennék föl neked, hogy melyiket tegyen meg először szerinted? Minden, ami nem jó egy embernek, nagyszerű. Melyiket tegyen meg először? Melyikre próbáljak rá elsőnek? Az amcsit? Oké. Jó. Na várjatok. Kis tálca. Készültem. De ez még csak hagyjám. Várja, ide rakom ezt a másikat is. Ide meg mellé a bögrét. Viszont vannak dolgok, amik szükségeltetnek ehhez az egész történethez. Azt mondta Zero, hogy legyen nálam egy üres pohár. Hoztam étkészletet is, tehát hogy nem szarozok. Késvilla, kanál, minden van nálam, meg van egy pohár víz is, mert azt mondta, hogy az is kellhet. Na most mind a kettőt nem fogom megenni egyszerre, az egészen biztos. Tehát ezt 2 részletbe fogom előadni, a másikat valószínűleg jövő héten, de ma akkor megeszem az amcsit, és akkor utána pedig a magyart fogom elfogyasztani, jó? Tehát ez lesz a terv. Na most hát ezt lehet, hogy lerakom. A biztonság kedvéért ugye van nálunk törlőkendő is. Ki tudja, lehet, hogy kelleni fog. Lehet, hogy felrobban. Lehet, hogy így törölgethetem a kameráról, érted, a pörkölt szaftot. Tehát, hogy nem biztos, hogy azt ugye akarom, de bármi megtörténhet. Igen. Tehát tulajdonképpen ez a meal ready to eat szó összetételből származik, és harctéri körülmények között, meg gyakorlatozás során szokták fogyasztani ezeket a cuccokat, és most rápróbálunk arra, hogy mit tesznek az amcsik, amikor éppen helyzet van. Na most, várjatok. Körülbelül így néz ki a történet. Ekkorka, és ezt itt lehet, hogy odébb is rakjuk, már hogy nem az ezt itt, de hogy ezt itt, úgy. És akkor itt van a kis cucc. Föl kéne vágni. Na most hogy néz ki ez a történet így összességébe véve? Ő az. Várjál, itt talán lehet, hogy egyszerűbb lesz. Így néz ki a kis dobozunk. Ebbe van valami... Hát nem tűnik olyan rettenetesen soknak amúgy. Most nem akarom firtatni, hogy honnan jutott Zero hozzá. Minden esetre köszi szépen még egyszer, haver, nagyon köszi, és megnézzük. Warfighter tested? Aha. Igen, ők el is fogadták. Na nézzük, azt mondja, hogy Trench the pizza fromage.
Milyen incsiklandó. Na várját, ezt lehet, hogy kézzel lehet lehúzni a tetejét itt simán. Lehet. Azt mondják, hogy ez így. Hát nem. Hogy bontom eszkizéró? Na jó, szerintem inkább használjuk a kést, biztos, ami biztos. De nem robban, ugye? Vagy valami ilyesmi? Milyen olló? Mit ollózzak, amikor vannak ilyen eszközeim? És akkor gyorsan kibontjuk, és megnézzük, hogy milyen szikreteket holdol. Jézus Máriám, ezt össze kell legózni, vagy micsoda? Jó, ezt itt oda rakjuk. Nagyon jó. Hogy tudod? Ide rakom, és akkor látszik, hogy ezt teszem. Na, a környezet tudatosság jegyében képzeljetek el egy zacskót, amiben zacskók vannak. Bocsánat, képzeljetek el egy zacskót, amiben egy zacskó van, amiben zacskók vannak. Így képzeljétek el a történetet. Jézus Máriám. Na várjatok. Egy kicsikét előrébb jövök így, hogy ezt is föl kéne így valahogy bontani. Nem robban, ugye? Ezt nevezik a magyar katonák a barna halálnak? Nem, ez az amcsi, azt majd jövő héten fogom kipróbálni a magyart, és akkor lesz összehasonlítási alapunk. Gyerekek, van valami használati utasítás ehhez, hogy egyem? Hoppá! De most őszintén, tehát ki akar barna kanállal lenni? Tehát, hogy így... Hát ezzel kell ezt előadni, nézd meg. Itt így mutatom, ezzel bekanalozod. Ja, nálunk nincsen kanálgép, igen, mert amúgy alapvetően szokott lenni a magyaroknál. Hát ja, én se értem, hogy fogom a pizzát enni ezzel. Tehát, hogy így, kanalat pizzához. Tehát, hogy így... Na jó, oké. Na nézzük, ez mi ez? Hoppá! Aha! Nagyon jó. Kaptunk egy ilyen kis papírost, ami gyönyörű szépen mutatja, hogy milyen sivatagi rohampizza, az igen. Mutatja, hogy milyen vitaminok, komponensek és ásványi anyagok találhatóak meg ebben a csodában. Na várjál, ezen viszont rajta van, hogy ezen csokis protein ital, valamint gyümölcsök, meg cukormentes cuccok, meg valami sajtos dolog, meg mit keres itt a mogyoróvaj? Na jó, van valami snack is, meg kenyér, meg puding, meg First Strike Bars. Ez valami szelet lesz, de hogy ez micsoda, azt nem tudom, de megmutatom nektek, hol lenne jobb. Itt? Itt jobb? Ja, lehet, hogy itt jobban látjátok. Igen. Ja, nem csodálkozok az amcsitasakban a mogyoróvajon, ez oké, de ezek vannak benne. Tehát ezt fogom most itt magamba tömködni, meg tuszkolni, meg egyáltalán. Ja, hogy a fehér kanalat könnyen kiszúrják a harcmezőn? Hát lehet. Nem tudom. Na várj, ezt is beteszem ide. Jó helyen lesz az itt. És ez, nincs valami használati utasítás, hogy ez hogy kell megenni, mert csak ilyen... És ez mi a szar? Ez mi? Jézusom. Zero. Ez mi? Várjál.
Lehet, hogy én ezt hidegen fogom megenni. Hát most nézd már meg, hát itt komplett használati utasítás azzal kapcsolatban, hogy ez ilyen melegítő lófügy. Abba kéne belerakni a melegítőt, de dob félre nyugodtan. Oké. Nem fog kelleni? Vagy beleteszem érted a téli kabátomba, és akkor ott valamit csinálok vele, kicsit megdörzsölöm, és már is melegen van. De nem lehet ezt felhasználni valami egyéb tevékenységre? Vagy rakjam be a mikróba. Jó, tehát azt mondod, hogy ezzel ne kísérletezzünk most? Ez lesz a pizza. Ajaj. Érdekes. Ekkora? Hát nem vitték túlzásba. És ez mi? Ja, ebbe lehet mixelni, mi? Ez már jól kezdődik. Hogy elkerüld az égési sérüléseket. Nem vagyok benne teljesen biztos, hogy akarom én ezt. Ajaj. Abba kell melegíteni? Ebbe? Ebbe kell melegíteni? Jézusom. De hát mennyi idő, míg elkészíti ezt egy amerikai katona? Hát... Na jó. Zero. Segíts. Várjál. Gyere föl Discordra. Gyere föl Discordra. Most azonnal. Létszik. Most azonnal gyere föl Discordra, mert gyere föl. Villámgyorsan. Én már itt vagyok, és várlak nagyon nagy szeretettel. Segítsél, légy szíves. Hogy eszem én ezt meg? Hát ez bonyolult érde. Én azt hittem, hogy nehéz összeszerelni az IKEA-s bútorokat, de hát ez kutya füle ehhez képest. Léci. Na, na szevasz. Hogy a szarba működik ez? Éhen halok, cseszd meg. Hát ja, rajtam múlik, éhen halok. Amit félreraktál jobb kezedre, a zacskó rajta van, az a barna cucc, na abba kell melegíteni. Viszont amit a zacskóba mikor volt ez barna? Ez zöld? Akkor zöld. Viszont amit visszaraktál az Emerynek a zacsiába, igen? Abba kell majd belerakni minden melegítő cuccot. Tehát te neki tudsz dönteni valaminek. Te nem fogok itt felgyulladni? Hát nem, de egy 100-120 fok körül föl fog melegedni, úgyhogy ettől a féljé. 100-120 fok? Hát már hallani fogod, igen, hogy forr benne a víz. Na menj a francba. Én egy műanyag tálcával készültem, csesz meg. Hát ha ráolvad az egérpadomra, én meghalok. Nem fog ráolvadni, nehéz újjá. Biztos? Igen. Ha megolvad a tálca, én megütlek. Azt most megmondom. Egyszer, hallod? Találkozunk majd ezen a közönség találkozón. Az első dolgom az lesz, hogy lecsavarok egyet neked szeretetből. De komoly. Na figyelj, garantálod nekem, hogy ez a műanyag tálca, mert ez műanyagból van, ez nem igen, fog igen. Megolvadni? Igen, nem fog nyugi. Jó van. Nagyon jó. 800 fokon olvad a tálca. Te ezt honnan tudod? Mi vagy te? Matematikus? Vagy? Na jó. Jó, figyelj, én most itt vagyok így hogy mondjam, a tanácstalanság állapotában. Figyelj, várjál, melyik? Igen. Ami most a kezedben van, annak igen. A legtetejét húz le, tehát tébb le nyugodtan. Ott van az oldalán is. Most még nem. Nem hallgatok rád, ne haragudj. Most már 10 perc kell, mire fölmelegszik, addig eszed a többit szépen. Megmutathatom előtte, hogy mik vannak a tasakban? Hát utána majd megmutogatom. Ja, addig jó. Hagyd melegedjen. Na jó. Na tehát akkor mit húzzak le? Mit csináljak? Tehát a zöldnek a legtetejét oldal van egy bevágás, ugye azt le tudod tépni. Legfelül? Igen. Hát nem, azért se legfelül, vagy inkább itt ez. De ne az átlátszót, ja jó, oké, csak közben. Hát ez nem jó, nem jön le. Lejött. Na várjál, mert nem szemetelünk itt.
Felejtsd el. Na, oké. Lejött. Na most abba a pizzát applikált bele ügyesen. Mi ebbe? Igen. Ebbe a zöldbe? Igen. Ebbe? Igen. Be tudod hajtogatni szépen. A pizzát. Igen. De hát ebben benne van ez a lófüty, ez a tasak, valami belül, a tasakon belül egy tasak. Az a melegítő, az lesz baj, a melegítő, ez a fehér cucc, ami benne van. Aha, és ebbe rakjam bele a pizzát, nem fér bele, csezd meg. Mondom, össze tudod hajtogatni szépen az oldalát. Pizzának. Bele fog ez férni, hidd el nekem. Hát gyerekek, komolyan mondom, aki ezt kitalálta, az is nem csak kölyök korában legózott, hanem még utána is. Úgy szépen behajtogat. Nagyon jó. Figyelj, de ezt a kaját, ezt repülőről dobják le. Tehát ez minden túlél, tehát ne félj. Én értem, csak én is túl akarok élni mindent, tehát hogy... Hát ha ezt megeszed, nem biztos, hogy túl fogod, de... Ja, olyan szar. Egyszer meg lehet érni. Jó van. Nem vagyok különösebben finnyás. Tényleg a zacskóba a zacskód? Igen. Ez mind a matrioska baba néz. Újjaj. Oké. Sikerült? Hát ja, valami történt. Na, szépen vedd magad elé. Mit? És alul látsz két dupla vonalat a zacskó alján. Kívül. Az megvan? Nincs. De látom. Na, addig töltsd vízzel. Aha. Ne töltsd tovább, hanem addig. Vagy kevesebbet rakjál bele inkább, vagy a két csík közé. Hol a víz? Vizet nem adtak, mi? Ezt nekem kell. Tehát itt mutatom, hogy a két csíkig kell menni a vízzel. Nem tudom, mi fogja ezt megtámasztani. Itt a tetejét, azt foghatom? Az nem lesz forró? Az nem, ugye? Nem. Sivatagban nincs víz, oda vízpor kell. Gyerekek. Hát ez így nagyon nem jó. Én beleburítom. Hát pont jó. Megtörtént. Na, és most ne kezdj el félni, most kezd el majd fölmelegedni és sisteregni. Jaj, ne! Ugye, akkor melegszik ne a csinálj! Komolyan. Ne. Gyerekek. Ha itt nekem valami meghibásodik. De sistereg? Nem is sistereg, lófasz. Nem, ja, bocsánat. Kell. Nem sistereg! És amit beleraktál az Emerynek a zacskójába, az a kis doboz, na abba kell még valahogy belehúzni. Júj, de meleg te. Nem mondtam, hogy fel fog melegedni. Ja. Jó, igen. Igen, most ez itt dolgozik. Hagyjuk. Hát be kéne a tetét csukni igazából. Ennek? És félretenni, hogy hagyj melegedjen. Ezt most hogyan? Hogy hát csukjam be? Szépen hajtogass be, és azt a dobozt, amit beleraktál az acskóba, azt kéne ráhúzni. Ne nyomja szét. Mi? Az Emerynek az acskóját, amit kibontottál, barnát. Ezt a nagyot? Igen, amit beledobtál, amiben rá voltak írva, hogy mi van a csomagban. Amit olvastál legelején. Mi? Melyik? Mi a nagy? Amiben benne volt az egész? Nem. Amit csak beledobtál, az a újrahasznosított ilyen barna cucc. Amit felolvastál az elején. Az Ja. Na. Ezzel mit csinálok? Tehát ez az, ugye? A vitaminos tábla, igen. Igen, a vitaminos tábla. Mit csinálok vele? Na, azt szét tudod hajtogatni, és azzal kell szépen reggel van, lefogatni, hogy ne nyíljon ki a szája, hogy melegedjen a kaja. Ja, hogy így. Nem pukkan ki? Nem fog. Mi? Így belerakom, így bele... Így. Gyerekek, ha ezt meg lehet enni, komolyan mondom, megőrülök. Azaz. De érzem, hogy meleg, hallod? Hát igen. Menjél már rá, Isten áldjon meg. Hát nem megy rá. Úgy csinálod.
Nyugodtan nyomd össze. Ne féljél tőle, nem Jó van. Én is ezt szoktam mondani. Na, oké. Igen? Na, és azt most valahova tett félre egy 10-15 perc, amíg kivontad a többit, meg eszegeredett. Hagyj melegedjen szépen. Aha. Na jó van. Ez minek? Ez az átlátszó, ez minek kell? Ez miért? Abba tudod az italokat összemixelni, és igazából abból isszák ki az amcsik is. Ebből. Viszont azért mondtam, hogy hozz egy külön poharat, igen, hogy abba kevergesd össze. Ja várja, nem látjátok, hát hiába rosszul mutatom, ebből. Vagy, bocsánat, ebből. Ebből isszák ki. Ebből szívkodják kifelé. Igen, abba tudod összekeverni az italokat. Oké, akkor erre nem lesz szükség, ez nagyon jó. Nem. Na figyelj, akkor azt csinálom, hogy ezt itt egy kicsit odébb rakom, így nagyon jó, logisztikázunk kőkemény. És minek kell a kanál? Ezt mondd már meg nekem. Mert az amcsikaják úgy vannak kitalálva, hogy vagy egyáltalán ne kelljen hozzá semmilyen fajta előeszköz, vagy úgy, hogy csak kanál kell, hogy legyen. Jó. Tehát ugye a pizzát azt meg tudod enni kézzel is, viszont ugye az italokat, azokat tudod kevergetni. Viszont a legtöbb kajájuk az általában ilyen pörköltes, vagy paradicsomos, vagy izék vannak benne, pudingok, meg ilyenek. Jó, valaki nézte, hogy mikor raktuk bele? Mert mennyit kell várni? Hát egy 10-15 perc kb. 10-15 perc. Mikor történt az eset? Amikor a mennyezet repedezett. De hogy 12 óra 4-kor? Vagy 45-kor? Hát ez nem lehet, az még nincsen te. Ja, hogy 12 óra 45-kor vegyem ki. Jó, oké. Jó, közben itt a kezembe került némi porított piros paprika amúgy. Várjám? Itt, így. Amit ti nem láttok, mert ugye irgalmatlanul. Húj. Hát ilyen kis tasakban van. Cuki amúgy, attól függetlenül. Megnézzük a többit. És Zero, te már fogyasztottál ilyet? Hát elég sokszor, igen. Igen? Muszáj. Aha. Ez mi a bánat? Na most itt mi a radairossebb történt itt a másik gépnél? Ja jó, oké. Ja, közben véletlenül megnyomtam az egeret. Na jó, rendben vagyunk. Na ez mi ez? Almaszósz. Az almaszósz. Kenyére senki nem keni, ugye, hogy szokták mondani. Valami almaszósz jellegű történet ez is. Hogy? Így egy kicsikét jobban látni talán. Ja, érződik is, hát olyan az állaga, olyan... de jó. Ja, jó tudsz. Ezt csak úgy ki kell szívni belőle, aztán jó napod? Vagy ezt is bele szórom valamibe? Is, vagy a magyaróvaja lesz, hát ugye, mint az igazi amcsik. Ugye a magyaróvajas vizés. Fú, az almaszósz. Vagy süti. Ja. Ha megpróbálom akkor úgy enni most, de hogy ezt így amúgy nem feltétlenül akarom, de jó. Ez a rengeteg dolog, ez micsoda? Itt cukor van, meg nézd meg, ilyen dolgok. Nyisd ki. Kinyitom. Tehát ugye akkor ugye cukor, ahogy látjuk, ez nagyon jó. Ez valamire biztos, hogy jó lesz, az kétség se fér hozzá. Ebben van amúgy a desszert is. nem olyan nagy, valljuk be. Ez mi ez? Ó! Tehát ezzel lehet krémesíteni. A kávét vagy a teát. Júj! Na nézzétek meg, ez egy ilyen krémesítő. Egy ilyen krémesítő cucc, és akkor ezzel tudod itt tudom hergelni a kajádat. Vagy a teádat, meg mi a fenét? A kávédat. Na jó van. Tehát krémesítünk is, Zero. Na mi van még? Ez micsoda? Mi ez? Gézkötszer? Vagy mi a bánat ez? Ez micsoda? Ez mi ez? És el is van tépve, nézd meg. Ez mi a rosszabb?
Szerintetek? Ez kész, lehet, hogy rá van írva ám, csak San Francisco cigi papír, az persze, hogy ne. San Franciscóba készült, azt tudom, de hogy ezt kibontom, hát mi történhet, ugye? Hát csak nem robban. Ez mi ez? Nagyon jó. Intim betét? Nem az. Nem az. Ez lenne a szalvéta? Ez lenne a szalvéta? Gondolom, nem? Ez szerintem szalvéta. Szerintem ez szalvéta, srácok. Ja igen, ezt az égési sérülések miatt rakták ide, ugye a hülye, aki először bont, úristen, de meleg, jaj, júj. Kicsit hozzáértem, érdekes élmény. Na várj, kibontom ezt is. Aha. Ez kávé lesz. Igen, ez kávé. Aha. Ez kávépor. Kávépor. Vagy valami, hát olyasmi. Annak tűnik, nem? Megijed. Hát mert így van. Mit megijedek? Rettegek már, amióta kibontottam. Ez mi? Ez is mi ez? Gluténmentes, azt már tudom, de hogy mi ez? Ez nem tudom mi. Nincs benne kalória. Ezt is tudom. Tehát most már mindennel, még az összetevőkkel is tisztában vagyok, csak azzal nem, hogy ez mi. Ja, hát értem. Rá van írva basszus az elejére. Ez édesítőszer. Tehát, hogyha cukrot nem akarsz, ott az édesítő neked, tessék. Ezt megédesítőzheted. Na ez mi? Hát gondolom ez rágó, nem? Vagy ez a pervitin, amit küldtél, ugye? Nem tudom. Szerintem rágó. Ezt egész nagy magabiztossággal meg tudom mondani, hogy ez rágó. Vagy búgató, érted? Estére búgató. Így van. Elrágott, beindulsz. De jó lesz. Várjál, akkor ezt félreteszem. Várjál. Oké. Na és ez is mi ez? Na ez a só. Ez a só, ebből nem adtak olyan sokat. Ez a só. Ez a só. Így lehet rázogatni a sót. De jó. Jó. És akkor ez tuti fix, hogy egy latexmentes, már nem jó. Na, szóval, hogy egy latexmentes, hogy mondjam, ilyen kis törlőkendő jellegű cucc. Meg tudjátok törölni a homlokotokat, hogyha esetleg tudod, így nagyon megnyugodtok, hogy jaj, nem forráztam le a kezemet ugye a felmelegítő eszközzel. Igen, nedves törlőkendő, hát jó. Oké. Megtörtént, aminek meg kellett történnie. Húha, nagyon közelítünk a 45-höz, ami azt jelenti, hogy lassan kivehetjük. Egy 5 perc. Az abban, hogy tovább bent marad, legalább meleg marad, amíg megeszed a Egy 5 perc még kell neki. De veheted azt is először. Na, hát akkor itt van a kezemben egy Crackers nevezetű, hát valami ropogtatni való jellegű, szerintem mi lehet ez? Hát ez mi ez, Zero? Hát ez az, amit olvasol. Ilyen keks-szerű valami, mint a kenyér lenne, de... Hát ilyen keks-szerű cucc. Azzal szokták enni hogyha mi az? Cheddar sajt. Vákum somlói az. Meg kemény ám, mint az állat. Ez úgy rá van... Tört szét, való? Nem töröm szét. Úgy rá van zsugorítva ez a fólia, hogy új. Hát ezzel ölsz. Jó. Oké. Hát ez teljesen Van ebbe egyáltalán valami? Jalapeno! Jalapenyós mi mogyoró? Vagy kesudió? Az. Hallod? Ez jó. De ebben miért csak ennyit adtak? Hát végre valami értékelhető. Hát
Ez halapenyós kesudió, szerintem, nem? Vagy halapenyós mogyoró, vagy... Na erre... Pedig megfogadtam, hogy én soha büdös életben nem fogok ilyen hogy mondjam, ilyen csípős paprikás YouTube contentet csinálni, hát most tessék, ugye. Ó, az első csapás nevezetű. Ezt nézzétek meg. Ezt tudjátok mi? Nem tudjátok, most megtudjátok. Ez egy energiaszelet, az első csapás cím. Hogy lehet ilyen nevet adni neki? Az első csapás. A kinézet a szarabbú fog kinézni, csak mondom. Igen? Jó, de jó. De várom már. De egyébként egész jók szoktak lenni. Igen? Ja. Na, és ebbe van. Ebbe van bizony. Na, ebbe van benne. Ebbe van benne a mogyoróvaj. Ez az. Igen, ez a Jackie Chan szelet. Igen, az első csapás. Mogyoróvajas kis tasak. Hát nem is tudom, hogy hol kezdjem. Ez már megint mi? Ez cukor lesz, nem? Nem, a fenéked. Cranberry grape. Ezzel mit csináltok? Micsoda? Ezzel mit csináltok? Hát ezzel a... Na, a cranberry... Na, az az ital. Ez az ital. Az egy pohár vízzel nyugodtan mehet, ha? De az is elég, ami ott van még a porrad megmaradva. Keverd be. Lejön? Na várjatok, ez... És akkor ez egy ilyen cranberry áfonya, és grépe szőlő, tehát ilyen áfonyás, szőlős turmix, vagy hát lé, vagy... Izotónikus italszerűség. Izotónikus italszerűség. Ez de jó hangzik. Hát a Powerade-ek is azok. Vagy Powerade, hogy mondják. Hát biztos, úgy. Hoppá. És akkor ez mehet a vízbe. A vízből veszik ki. Jó helyre öntöm, nem a billentyűzetembe öntöm, ugye srácok? Remélem, hogy nem a billentyűzetbe öntöttem bele. Oké. Te képes voltál megenni, meginni? Akkor biztos, hogy én is, nem? Hát, gondolom. Igen. Oké. Gyerekek, a harctéren ez alatt engem 6-szor bemérnek, 4-szer körbefuttat az ellenség, és 3 lövészárkot ások az eneminek, érted? Tehát, hogy így, mire én ezt megeszem. Jó, ez a check, ez nem fog kelleni. Húha, srácok, 45 van. 45 van, elvileg már nagyon jó a pizza. Bocsánat, ne haragudjatok. Szerintem én a magyar kajával egyszerűbben fogok boldogulni, mert ott azért fölismerem, érted, a páncélos löncsöt, meg a löncshúst, meg az egyéb ilyen dolgokat, azzal mondjuk, hogy viszonylag könnyedén tudom, hogy mit kell csinálni. Itt azért voltak érdekes megfejtések. Na most elkevergessem addig ezt a valamit? Igen. De finom lesz ez, látom már rajta, hogy ez nagyon jó lesz. A tálca se égett át amúgy. Mondtam, hogy nem fog átérni. Hát jó van, én tudod, hogy nem bízok én semmiben, meg senkiben. Na jó, ez nem igaz, de ebben már bele lehet inni amúgy? Persze. Gyerekek. Az első találkozás. Hát én azért fölhívnám a figyelmet a színére.
Tehát mint egy 7-es számú ital kimérőben készült vörösboros kóla, amire így hasonlít amúgy ez az egész történet. Nem tudom, így nézzétek meg, hát azért jó, hát aminek meg kell történnie. Ki ne szúrjam a szememet a kanállal, mert annyit nem ér az egész, de... Jó borocskó, nem? Nem mondom, hogy nem jó. Nem mondom, hogy nem is rossz. Tehát olyan gyanúsan közepes, olyan iható. Vannak jobb dolgok a világon, ez biztos, de attól függetlenül szerintem ez az abszolút iható kategóriát meríti ki, és hát nem feljebb, meg nem alább, ez biztos. Nem rossz. Jó. Megisszuk. Na, vagy valamit csinálunk vele. Oké. Na most ez itt most megvan, Zero. Nem pukkant ki? Nem ám itt kidurran. Nem fog? Jó. Na figyelj. Én most ezt kibontsam, ezt a pizzás dolgot? Bontsa, persze. Jó, azt hogy csináljam? Hogy csináljam, hogy jó legyen? Lehúzod róla azt a barna cuccot. Ugye van lentebb is egy ilyen tépős rész. Lentebb letéped, és akkor ki tudod venni nyugodtan. Na várjál. Ezt most nem értem. Min van a tépős, és amiben a víz van? A többiben a kaja van, aha. Ugye 2 helyen lehet eltépni. Van egy felül, ahogy csináltad, ez jó. Meg van egy alul, hogy könnyebben ki tudsz szedni. Meg merjem fogni? Nem égeti le a kezemet? Nem fogja. Nem? Jó, azért biztosra megyek. Ja, azért forró ám. Na nézzük, mit főztünk. Oké. És nyúljak bele? Muszáj lesz. Júj. Jaj. Azért ez, nem egyszerű. Jaj. Nem tudom kiszedni belőle azért, itt maradok éhe, hogy rohadjon meg. Várja. Velem nem cseszik ki. Na, széjjel vágom, ha kell. Oké. Magától nem jön ki? Hát ezt látom. Hát ha az alját letépem, kijön a víz. Hát ne hülyéskedj már vele. Itt ezt itt letépem, akkor kifolyik a víz. Hát ez nem lehet. Várja, még tovább kell metszeni. Jaj, föl ne vágjam az alatta lévő zacsekot. Megmelegedett ez rendesen? Hát igazából mindegy. Úgyis meg fogom enni, mondhatom azt, hogy meleg, nem? Na, gyere már ki, te. Mi vagy? Pizza szelet. Jó, ha én ezt lerakom ide a dobozba, nem fog felgyulladni nekem, vagy ilyesmi? Nem ám itt élőadásban ezek így gyulladok. Nem fog. Jó. Hát itt vagyok, és hát készen állok a tevékenységre. De míg ezt megesszük, én azért össze akarom mixelni hát a többit is, nem? Tehát, hogy azzal is kéne valamit tenni, nem? Mert itt dolgok vannak.
itt az ajzószer, ugye, mint tudjuk, meg most figyelj, ez az őrölt vörös bors, red pepper, ez mire jó? Nem is paprika, ez bors, hát hülyeségeket beszélek, ez bors. Meg akarod szórni a pizzát, megszórhatod. Ja. Fölteszem a kérdést, akarom megszórni a pizzát, Zero, ezzel? Nem akarom? Na jó, én azért megszórom, kíváncsi vagyok. Biztos, ami biztos. Minden, hát igen, most mindent meg kell kóstolni, tehát most teljes élményben lesz részem. Nagyon úgy érzem. Na várj, itt kávé is van. Most akkor ezzel mit csináljuk? Ezt hol mixeljem? Már nincsen pohár, vagy... Ja, de van pohár. De elhasználtam a vizet. Most kell még víz? Hozok, hogyha kell. Jó. Melyiket csináljam meg most először? Mert itt annyi minden van, mint a veszedelem. Hát szerintem először edd a pizzát a izével, majd utána megcsinálod, ha már fölmelegítetted. Mit? Ja, hát a pizzát először edd meg, majd utána kávésítod. Kávésítom a pizzát? Kávésítod, igen. Jó. Akkor én ezt most itt hűvös eleganciával így fogom magam, és már látszik benne valami. Viszont szólok, még te ki nem kezdesz enni. A igen? Pizza aljában van egy ilyen nedvesség felszívó, azt ne edd meg, ha lehet, jó? Oké. Hú, de csúnya vagy. Júj! Gyerekek, én ebbe belenéztem. Na hát. Most ezt azért így megmutatom nektek, hogy így, ezt így tekintsétek meg, és formáljatok véleményt. Ez olyan, hogy mondjam, tehát, hogy... Jó, megmondom neked az őszintét, enni már csak szarabbak van. Ja, tényleg? Na de egyik sem néz ki jól, de hát ugye ennek nem az a lényege, hogy jól néz ki. Persze. Hogy itt amúgy nem tudom mennyire látszik, igen látszik, van egy ilyen kis, mi van benne? Mi annak a funkciója? Nem ám kihagyok egy fontos összetevőt, az a kis tasak, az ott bent. Az a nedvesz, azt ne edd meg. Azt nem eszem meg, de felszívja a nedvet, hogyha éppen úgy van. Igen. Fú, az milyen szaga van. Úristen, tuti fix, hogy ki kell itt szellőztetnem, miután ezzel az egésszel végeztünk. Ezt most megmondom. Na jó. Oké. Hát, na figyelj, mit rakjak a pizzára? Zsákot. Zsákot. Ő tényleg ronda, mint az állat, de mit rakjak rá? Valami, biztos, hogy vannak itt ilyen összetevők, nem? Ami kell bele, vagy rá, nem? Mit rakok rá? Volt itt valami bors, azt rárakom a borsod? Hát azt szeretném. A teljes élményért mindent. Folynak a könnyei. Az egészed? Nem az egészet. Jó, de csúnya vagy. Ajaj. Hát diszkréten, jó? Jó, szerintem a többit ne erőltessük. A többit azt ne erőltessük, mert ebből baj lesz. Aha. Ezzel fogok jól lakni? Állati jó lesz. Na, igen. Ez így még azt gyanítom, Zero, hogy nincsen kész. Micsoda? Ez. Most mit kerülgeted a forrókását? Egyed, nem kell ezt túlmondani. Ja, nem kell ma más rakni rá? Nem? Jó. Na várjál. Most hogy csináljam? Hát hol nincs útba a mikrofon?
Az a fej mindent elárul. Most ütött be a bors. Mondtam, hogy ne tedd. Tehát konkrétan úgy érzem magam, mint amikor a vasárnapi ebédnél a faterral megtoljuk, érted, nem erős pistával, hanem haragos pistával, érted, a levest, amit édesanyám előállít. És akkor ilyen fejünk lesz, és jaj, de jó! Tehát körülbelül ezt így képzeljétek el. Ez nem kicsit csíp ez a cucc. Ellenben nem rossz. Az első falat, azt kell, hogy mondjam nektek, hogy nem volt olyan rettenetesen vészes, írtózatosan száraz az egész. Tehát, hogy ez olyan, minthogyha így, hogy mondjam, bölcsész lányok által hordott ilyen szivatszatyrot ennél, és rettenetesen száraz az egész. Ilyen tudjátok, ilyen szőrös anyagból készülő szimatszatyor. Mi annak a neve annak az anyagnak? Azt ti biztos, hogy tudjátok. Mi annak a neve? Miből készül az? Segítsetek egy kicsit. Nem tudjátok ti semmi. Rakjak rá ketchupot? Nem Gucci, az nem... Plüss, hát ilyen plüss jellegű. Meg kell, nem tudom tovább húzni az időt, meg kell lenni. De finom. Nagyon durva a csípős. Mondtam, hogy ne tedd rá. De én rátettem. Nekem a full experience kell. Ja, akkor jó csináltad. Az elkészítés módját azt nekem diktálták, Laca. Tehát én úgy csináltam, ahogy mondták. Nagyon jó. Nem, kezdem megszokni. Szerintem kicsit megborsozom még. Az úgy pont jó lesz. Érzem.
Isten. Mi van, Zero? Mi a baj? Semmi. Jó itt vagy. Köszönöm. Hát megvan. Na, jó van. Kellett ezek kis csípős kellett neki. Mert ez higgyétek el, sokkal eladhatóbbá teszi az egész ízélményt. Hát már amennyiben lehet így fogalmazni. Iszok is egy kortyot ebből a valami szőlős lófügyből. Na Zero. Igen. Én azt kell, hogy mondjam, hogy ha esetleg ilyen kerül legközelebb a kezetekbe, szórjátok rá az összes borsot, amit mellékelnek hozzá, mert az nagyon sokat segít. Az higgyétek el, hogy nagyon-nagyon sokat segít. Jó, az egy másik kérdés, hogy most így próbálok úgy beszélni, hogy közben nem érzem az arcomat, de attól függetlenül, hát nézd, olyan kicsi volt ez a pizzaszelet, hogy nem volt értelme beleenni gyakorlatilag. Tehát, hogy így, hogy mondjam, tehát, hogy ha ezek jól laknak, hát komolyan mondom. Nem csodálom, hogy miért ilyen nehéz, érted a magyar emeri. Tehát ez itt egyelőre kutya füle. De mi a következő lépés? Hát vetődik fel a kérdés. Ez a fajta, ez inkább egy reggelinek vagy egy vacsorának felel meg. Igen. És ilyen magyar, az egy egész napos. Tehát abban több kaja is van. Aha. Ja, akkor az azért ilyen nehéz. Igen, és akkor most mi a következő lépés? Hát figyelj, egyed akkor a kekszet. A kekszet. Nyisd ki a kekszet, aha. Jó, kinyitom a kekszet. Várj, föl ne burítsam itt a izét, mert sikítok. Nem lehet ezt kinyitni, te. Dehogy nem. Nem lehet, de ki lehet. Jó, szerintem nem kilódok, mert nagyon félek tőle, hogy esetleg itt kiborítom a poharat, vagy valami, és akkor itt belemegy a billentyűzetbe, meg minden bajom lesz. Inkább ezt én így felvágom. Az a biztos. Hát ez az igen? Most látom, hogy mi kezd kirajzolódni itt hirtelen, így keksz formájában. Hát nézzétek, azért, hogy mondjam, van az a háztartási detki keksz. Na most azt képzeljétek el ilyen ormótlan nagyban. De mindjárt látjátok. Ja, nem is az a cél, hogy jól lakjanak, így van, pontosan. Ezt én így értem. De ez 2 keksz is. Várjál, hogy húzzam ki belőle, hogy jó legyen. Ojjjjjjj, ez el van törve Zero. Jó. Hát mondtam neked, de kopogtas, de jó Isten áldjon meg. Hát nem azért megkopogtattam. Hát dobáltam a csomagkézbesítő. Igen? És akkor most megpróbáljuk így à la nature, így egyből. Na jó, igen? Hát... Mi a következő lépés? Almaszósz, nyom rá, meg a izét. Erre? A magyaróvajat egybe, ők is úgy szokták enni, magyaróvajas kenyér, ugye? Jó. Na várjál, de melyik? Most majd kezdenek így a morzsák, meg ezek a dolgok itt elszabadulni sajnos, de... Ugye az almaszósz lényegében a jam, ami nálad ott van. Na most azért, bocsánat, de amikor ezt így most kinyitottam, ezt az almaszószt, az miért történt meg, hogy egy kisebb adag így kilövelt belőle így abba az irányba, szerencsére abba az irányba, és ott fel tudom mosni, és nem a monitorra, meg a kamerára. Tehát, hogy így, már bocsánat, de így,
Egyet ne foglalkozz. Egyet ne foglalkozz. Ja, tudom, igen. Ez a jelszó. Ez a jelszó. Hát gyerekek... Jaj! Jön! Nem rossz. Nem rossz ez, te. Nem rossz ez így. Ez jó. Magyaróval jelegyen. Jó, ez hol van? Kettőt egy. De hol van a magyaróvaj? Azt mondtad, hogy van valahol. Hát valahol volt. Ez a krémesítő, ez gondolom majd a kávéhoz lesz. Ez a halapenyós halapenyós esudió. Vagy magyaró, vagy nem tudom mi ez. Oké. És akkor itt volt, hogy ez a magyaróvaj. Hát biztos, hogy ez az. Tudja, hogy ez az. Nem? De. Oké, ezt is kibontom. Legalábbis nagyon igyekszem. Ez hol lehet kibontani? Van olyan része? T-Red Corner. Azt mondja, hogy T-Red Corner, de hogy... Hát melyik részénél? Az anyját. Hát nem lehet ez, nincsen bevágás, Zero. Csináljak egyet. Hát vagy én is azt szoktam, a kés. A legegyszerűbb módszer. Ja. Oké. Ezt megnyugtat, mindent késsel szoktam fűzni. Ja, jogos. Bózkodok az, hogy keresgélem itt a füleket. Ez így elegendő, nem? Várj, nyomom ki belőle. Jön. Ja, feszül a tasak. Hű, szétnyílt. Na Zero. Ej, de gyönyörű ez. Erre szokták azt mondani, hogy bon appetit. Köszönöm szépen. Hát most az a baj, tudod, hogy ez a rohadt keksz, ez mindenhova... Nekem ez másra emlékeztet, úgy kinyitottad. Hát milyen... Ja? Na várjál. Hogy kéne ezt most? Várjál, mikrofon el. De a habaszószt is tegyél rá, mind a kettő. Úgy az igazi. Nem az. Ez azért nem hangzik jól, mert megfolyt gyakorlatilag a mogyorókrém. Tehát így konkrétan megfolyt, úgy érzem, de rajta vagyok. Még eszek egy kicsit belőle. Na most ez baromi gusztustalan, amit látható, de meg kell lenni most már, ha kiszedtük.
Harry Potterbe is mondták, meg kell inni. Az egészet meg kell inni. Mondjuk ez a forma gyakorlat kicsi bátor volt, de működött. Nem rossz ez az alma szósz amúgy. 20 euró. Na, mondjuk azt, hogy ezt is megkóstoltuk. Mi a következő lépés vajon? Befejezted? Kekszelist? Igen. Mondjuk azt, hogy befejeztem. Hát akkor... Én szétkekszeltem. Vagy megeszed az energiabárt, vagy megeszed a magyarót, aztán igazából ennyi. Meg majd a végén kávézol egyet, aztán... Végén kávézol egyet, persze, jó. Egy cigit tudod, kimész. Ja, de melyik legyen először? Hát azt már átbízom, melyiket jó, szeretnéd. Legyen ez az első csapás, tehát ez a Jackie Chan féle első csapás nevezetű energiaszelet amúgy. Hát körülbelül igen, én is így vagyok ezzel a dologgal, Johnny, hogy ebbe a kis tasakba annyi műanyag volt, érted, mint a rossz sebb. Tehát valami elképesztő, hogy ezt milyen szinten nyomják. Tehát itt becsomagolva volt még minden is. Tehát még ami nem létezik, azt is becsomagolták. A csomagolást is becsomagolták. Hű, az anyja. Ez mi? Hűha. Na most azért ezt megmutatom nektek, hogy ez így hogy néz ki. Na? Hát azért nem egy vágyfokozó, de... Hát igazából, ha finom, az nekem bőven elegendő. Csúnya. De ki mondotta csúnya? Ez olyan nem ennéd meg című dolog. De már eleve érted, ez a barna csomagolás is, hát hogy egy minden csak nem bizalomgerjesztő. Na jó, hát próbáljuk meg. Te, ez török méz, vagy mi az anyja? A kiseri kihúzza a fogamat. Ami a török méz. Gyerekek, 10-ből 12 fogorvos ezt ajánlja. Hát... Hát mondanám, hogy finom, de nem. Jaj, nagyon. És ezt most mind meg kéne enni, mi? Igen. Hogy energiát kapj. Hogy ez cukormentes lenne-e? Szerintem veri rá egy kis almaszósz, hidd el nekem, hogy attól jobb lesz. Hagyjál engem az almaszószám. Elég volt abból. Na most figyelj, ez most cukormentes vagy nem? Mert itt találgatják a srácok. A cukormentes lehet vajon? Nem tudom most azt, hogy őszintű legyek. Nem tudjuk. Hát mit tudom én? Hát lehet, hogy az. De ezt nem törni kell inkább? Lehet, hogy ezt nem harapni kell, hanem inkább törni. Nem rossz amúgy. Nem olyan rossz ez. Azért nem enném.
Miért szerinted az energiabárokban mi az a sok fehérje, ami benne van? Akarod tudni? Az a finom lisztkukac. A vegánok hogy viszonyulnak ehhez a menühöz? Én nem tudom. A fogalmam nincsen. Nekik van ilyen külön cucc? Szerinted Zero? Van, igen, van. Van? Van. Sőt, azt hiszem talán, de ebben most nem vagyok 100% biztos, talán 1 vagy 2 olyan zacsi van, ami kóser kaja. Ha jól emlékszem. Ja. Gyerekek. Mint hogyha egy nadrágszíjat ennék, olyan. Komolyan mondom nektek. Nem ettem még nadrágszíjat, de hogy kb. Kicsit benutellázod a derékszíjadat, aztán meg vagy. Hát kb. Olyan, Johnny. Hidd el. Kb. Olyan. Jó, ez az utolsó falat ebből. Biztos, hogy nem több. Adta világ. És ez még mind semmi. Most jönnek a csuda dolgok. Komolyan elfáradnak a rágószerveim, mire érted, feldolgozom. Tudod, mi a durva ebben az egészben? Hogy most mindezek után kedvem támadt enni még ebből az almasűrítményből. Mert az nem annyira rossz. Az tényleg az olyan nem rossz. Ez jó. Ez jó cucc. Mondanám, hogy majd veszek ilyet, de hát ilyet biztos, hogy nem veszek. Tehát Ohio-ban, Cincinnati-ben állítják elő amúgy. Nagyon jó kis cucc amúgy. Ez tényleg jó. Ezt adom. Nem, ez nem kínai. Hát rajta van. Ott van. Nézd meg. Úgy se látod. De hogy ott van. Na jó, oké. Jöhet a következő. Mi lesz az? Az szerintem a desszert, vagy hát ez volt a desszert, gondolom, és ez valami halapenyós, mi ez? Mogyoró. Úgyhogy ezt most megnézzük, ezt is fölbontom. Zero, lehet ezt tenni? Persze. Na, egy már itt kikandikál. Hí, az agyát. Az igen. Jaj! Juhuhuhuhu. Gyerekek. Azt. Anyá, ez meg csak röhögött a háttérbe, mi? Azt a betyár. Jézusom. Na, ez jó. Ez odaver. Ez odaver. Várjál csak itt. Most akkor ezt kinyitom, akkor jó lesz? Vagy megpróbálom itt fölboncolni itt ügyesen, okosan. Nem olyan egyszerű ám ez. Hát srácok, ez cheap, mint a veszedelem. Bele ne nyúljak a szemembe ezután.
Ezt félretesszük Faternak. Szereti az ilyen. Oh, Jézusom. Na. Na jó van. Hű. Hány fokos? Az összes. Jézus ereje. Na Zero. Most egy kevés hatásszünetet azért tartsunk. Na most figyelj, tehát itt van a Magyar Honvédség emeréje. Tehát ezt itt most nagyon szívesen megenném, de ezt tegyük el a jövő hétre, jó? Nem akarok most még egy ilyen dolognak kitéve lenni, viszont van még nekünk valami, és ez pedig a kávé, ugye? Igen. Jó. Mi a terv? Víz, bögre. Hát jó. Na most figyelj, tartsunk egy hatásszünetet itt, még mielőtt nekiállok ennek a részének. Srácok, így összességében véve, most így a kávé az még nem történt meg, de én azért nem tudom, mi lehet a magyar pakban, tehát, hogy itt a páncélos löncshúsok lapulnak nagy valószínűséggel, vagy valami ilyesmi. Ó, da nézd, Mr. Shutdown, köszönöm szépen a Tanci bácsi apukának ajándékozott 187. ajándékozott előfizetést, köszönöm szépen nagyon. Szia apu, hello. Most fogyasztottam el az amcsi katonáknak a kajáját, és van benne olyan csípős mogyoró, amit félreteszek neked. Tudod, mint a vasárnapi ebédeknél a haragos Pista, meg a vele elkövetett ténykedések a édesanyám tökére fejlesztett levesében. Kőkemény, megőrülsz. Komolyan. Lemarja az arcodat. Konkrétan annyira durva. Ha esetleg kérsz belőle, itt lesz nálam. Vagy viszem haza, vagy nem tudom. Okkal barna halál a beceneve? Nézd, hogy mondjam, félek is egy kicsikét a dologtól. Köszi szépen, Caps Lock, a Monsignónak ajándékozott előfizetés. Nagyon szépen köszi. Köszi a támogatást. Na, szóval így összességébe véve menjünk sorba ezen az egészen, de előtte lehet, hogy elkészítem a kávét, jó? Legyen akkor az. Tehát mit hozzak? Egy bögrét, meg benne micsodát? Forró vizet? Zero. Még egyszer, bocsánat. Tehát, hogy a kávét akarom elkészíteni. Ja. Hozok egy bögrét benne forró vízzel? Hát meleg vízzel. Meleg vízzel. Jó, oké. Hát bögrével nem készültem, tehát azt nem mondtad, hogy azt hozzak, de hozok akkor majd egy pillanat. Nem mondom, meg akkor a kávét. Addig szórakoztas, légy oly kedvesen nagy érdemű, szavalják Kassák Lajos verseket, vagy Lővi Árpád verseket. Köszi. Most, hogy elment, kérdésem, küldjek még neki ilyen finomságokat, mert van egy pár. Mit szóltok hozzá? Nem kell róla tudnia, csak mikor megérkezik. Oroszhoz nem tudok hozzáférni, csak amcsihoz meg magyarhoz. De leginkább amcsihoz.
Jó, akkor Amcsiból küldök még neki egy 2-3 darabot. Meglátjuk, mit szól hozzá. Na re! Várjál, még nem hallak Zero, csak hoztam vizet, de olyan irgalmatlan forró lett, hogy megkóstoltam, vagy megnéztem a nyelvemmel, hogy milyen forró, és konkrétan leégette. Leégette a nyelvemet, de most már készen állok a dologra. Akkor ez titok. Titok? Titok. Titok. Mi titok? Semmi. Ja, Semmi. Csak beszélgettem. Helyes. Nem. Mit rakok bele? Hol van a kávé amúgy? Tehát volt itt kávé valahol. Ja, ez volt a kávé, igen. Ez volt a kávé. Jó, most már itt összemorzsáztam mindent, tehát ezért is volt egy kimondottan jó ötlet, hogy hoztam ezt a kis tálcát, roppant előrelátó módon. Na most belerakom, gondolom, a kávét, ugye? Ezt. Igen, a kávéport. Aha. Ez a fekete-fehér nevezetű jellegű. És ebből kijön valaha? Vagy hogy működik ez? Ha? Ja. Na. Hát jó, hát ilyet már láttam. Ezt gondolom elkeverem, ugye? Ja, tényleg mondjuk erre én is kíváncsi volnék, hogy meddig jó egy ilyen csomag. Minő? Hát most itt a magyarra az van ráírva, hogy el van mosódva. Azt hiszem 3 vagy 5 év, tehát jól emlékszem, magyar az 2028 talán. 2023, 9. hó 20. nem viccelek, csak nem. Ja, nem tudom, el van mosódva. Mindegy, megeszem majd, meglátjuk. Most a kávé az elvileg már készen van. A krémesítőt kell belerakni. A krémesítőt persze, hogy kipróbálom, hát krémesítek. Hát ha kell, én krémesítek, mert mondom, full experience. A teljes élményt akarom, Zero. A teljes élményt. Ez hogy az? Jój. Jó, hát ez olyan, mint várjál, ez a marézi por, meg vagy mi a bánat volt az, nem tudom, lehet, hogy van még. Ez az a jellegű, nem? Aha. Ó, na ez az, ezt szeretem. Ez jó cucc. Ezt is szépen elkeverem benne, és akkor nem fogunk itt édesítővel csufoskodni. Hol a cukor? Ott van, ez az. Ez az, mehet bele a cukor. Legalább egy kávét azért könnyen én el tudok készíteni, tehát azzal nincsen problémám. Aztán mindjárt mondom így összefüggéseiben vagy legalábbis megpróbálom elmondani így az élményeimet ezzel az egész dologgal kapcsolatban, mert azért vannak. Tehát még itt szépen finoman megkávézunk. Nagyon 90-es évek? Hát az a marézi? Hát hogyne. Jó ez te. Hát jó, nem életem kávéja, de attól függetlenül nem rossz. Nem rossz. Szevasz, huszár meg. Ja, igen, amikor most ide tévednek így emberek, és így megnézik ezt az egész koncepciót, amit itt előadtam, az, hát igen, furcsa lehet sokaknak. Ellenben a rágót még nem próbáltam ki. Ez a Zero azt mondja, hogy ez az esti ajzószer, de hogy a búgató tabletta, de szerintem ez rágó akar lenni. Hát nyilván ezt is ki kell próbálni. És majd a végén ezzel a kis törlőkendővel, ami itt van, ezzel majd elegánsan megtörlöm a mancsaimat. Ez lesz a terv. Na várjál, hogy? Ja.
Hát ez egy rágó. Igen, ezen nincs mit szépíteni, vagy nincs mit hozzátenni. Az egy rágó. De itt nem fogok csámcsogni meg én csak kíváncsi voltam. Sima mentolos, egyszerű a képlet. Jó, nagyszerű. Na, és a kávé meg igazából olyan teljesen sima és átlagos. Hát ilyen poros kávé, hát ez, ne várjunk olyan rettenetesen sokat tőle. Na Zero, mondd meg nekem, légy oly kedves, mielőtt így elmondom így az élményeimet ezzel az egésszel kapcsolatban, hogy te amikor életedben először próbáltad az Egyesült Államok haderejének emerijét, és először bontottad ki ezt az elképesztő zsákot, amiben ugye benne voltak ezek a mindenféle dolgok, és miután elfogyasztottad, neked milyen benyomásaid voltak ezután? Tehát, hogy mik azok a szavak, amivel leírhatnád, amit tapasztaltál, ízleltél, éreztél? Szerintem ezek nem ehetetlen dolgok. Minden csak nézőpont kérdése. Igen? Most, hogyha rá vagy szorulva, úgyis megeszed. Hogy nem? Nincs ezekkel mese. Tehát mikor legelőször én is nyomtam egy ilyet, akkor ugyanaz volt a véleményem mindenket. Húztam a szám, úristen, milyen, stb. Én még nem is mondtam a véleményemet. Hát most, amit itt láttam. Ja, értem, tehát azért rám volt írva. Viszont vannak köztük tényleg jók és finomak. Mint mondtam, ez a csomag, ez inkább egy reggeli vagy egy vacsora. Mert ugye nem egy nagy adagokról beszélgetünk, viszont vannak olyan csomagok, amikben tényleg, hogy úristen, annyi kaja van, hogy Ja. De ja. A magyar, amit küldtem, ami ott van melletted, az viszont egy egész napos. Tehát ugye abból van egy reggeli, ebéd, meg egy vacsora is. Aha, értem. És ezt nekem hűtőbe kellene tárolnom? Nem. Nem? Nem, szobahőmérsékleten bőven elég. Kirakod a konyhába. Jó, hát figyelj, ezek lesz mellettem. Ha azt nézed, ezek sivatagra is lettek tervezve. Hát most egy Afganisztánban szerinted hány fok van? Ja, persze, világos. Egész napon. Na és figyelj, te akkor mind a kettőt próbáltad, ugye? Igen. Neked melyik ízlet jobban amúgy, az amcsipak, vagy a magyar? Mindenféleképp az amerikai. Az ízlet jobban? Jobb, igen. Sokkal jobban van megcsinálva. Úgy mondanám értelmesebben. Mert ha azt nézzük, például a magyarból kivettek minden melegítőt. Tehát abba tényleg csak úgy tudod megmelegíteni, hogyha van egy ilyen kemping főződ, igen. Vagy vízbe, vagy akár, hogy bedobod a tűzbe, mert ugye ezek fémizék nem olvadnak szét. Ja. A régiekben volt, tehát 15-16 körül abban volt ugyanilyen melegítő lap, mint ebbe is, meg volt egy ilyen melegítő kocka is. Hogy ezek miért lettek kiszedve, nem tudom. Miért te többet is próbáltál, Gaber? Vagy nem tudom. Vagy mesélték? Vagy hogy? Na, szóval hogyha ezt most már így kifejtetted, Zero, és nincs benned megmaradt, vagy benned maradt információ ezzel a dologgal kapcsolatban, van esetleg? Nincs, tényleg ennyi, hogy először szar, utána megszokod, mert muszáj. Na most, én most egyelőre ugye az amcsi emerét ettem, és ugye alapvetően egy pizza volt, amit el kellett fogyasztani, ugye láttátok. Na most összességébe véve azért azt mondom, hogy nem olyan pusztulat ám ez. Tehát egy abszolút ehető, nyilván ne azt várjad, hogy a 4 éjszakban, meg a Dorsiába, ugye, hogy klasszikusokat idézzünk, szolgálják fel neked, érted, a kacsát, meg mit tudom én. Tehát nem ez a szituáció, de nem olyan, ami olyan nagyon vészesen rossz lenne. Tehát a pizzával igazából
azt azért tudni kell róla, hogy eleve nem vagyok egy olyan nagyon finnyás valaki így a kaják terén. Tehát eleve nem... Na, tehát nincsen olyan sok kaja, amit például ne szeretnék, vagy ilyesmi. Úgyhogy nekem viszonylag könnyen a kedvemre lehet tenni egy közepes paprikás krumplival, vagy egy krumplis tésztával, vagy akármivel gyakorlatilag. És szerintem nem volt olyan rettenetes. Tehát a pizza jó, hát ez kicsit száraz volt, meg lehetett volna még bolondítani egy kis ketchuppal, vagy ilyesmivel, majonézzel, vagy bánom is én akármivel. Nem volt rossz, de elég kicsike volt. Tehát az viszont mindenképpen el lehet mondani, hogy most jó, ott a keks, meg a minden, de hogyha azt mondja az író, hogy ez egy vacsora, akkor nekem ez a vacsorára azért eléggé kevés. Nem eszek olyan hatalmas adagot, azért ezt azért így hozzáteszem. Tehát vacsorára kevés. Reggelire azt mondom, hogy ez reggelire, ez ugye pont jó kategória, tehát arra szerintem így mennyiséget illetően teljesen rendben van. És amúgy, te gyanítom, Zero, hogy ez nem vacsora, amikor kávé van benne. Mindegyikben van. Tehát hogy mindegyikben? Kávé, cukor, igen, ezek ilyen alapvető, persze. Ja, jó, oké. Akkor mindegy. Szóval, ja, mert hát tényleg ugye egy esti bevetés vagy a valami, hát persze, jogos. Na, szóval a mennyiségét illetően tényleg egy kicsikét olyan kevéske volt, ha nem reggeliről beszélünk, annak teljesen oké. A pizza az, mondom, kicsit száraz volt, de végül is ehető. Hát arra azért vigyázzatok, hogyha ilyesmi kerül a kezetekbe, azért a borsos dolgot azt azért csak csinyán, mert az csak így haladóknak van. Az utána lévő kekszes dolog, a keksz az gyakorlatilag ugyanolyan volt, mint hogyha vennél itt nálunk a boltba egy ilyen háztartási kekszet, tehát hogy egy az egybe ugyanaz, és az almaszósz viszont kimondottan finom volt, az nekem baromira ízlett. Az tényleg, az lehet, hogy stream után itt megcsócsálom a maradékot belőle, de tényleg, mert az nagyon-nagyon rendben volt. Mi jött utána? Ja igen, hát az energiaszelet, vagy micsoda. Hát az energiaszelet az pedig egy roppant gusztustalan, állagú és kinézetű dolog volt, ami hát azért nem is volt kimondottan finom, de nem ehetetlen. Na most, hát a kávé meg sima egyszerű poros kávé, tehát ezt ne iskolázzuk agyon ezt a kérdést. Összességében véve úgy gondolom, hogy olyan körülmények között, ahol ezt a cuccot felszolgálják, ez egyelő lehet a mennyei mannával. Tehát amikor az ember éhes és amúgy is ki van merülve, mint a rosszabb, és nem evett már nem tudom mióta, azt gondolom, hogy megváltás lehet egy ilyen pak, úgyhogy szerintem nem is biztos, hogy ennek kell olyan sokkal jobbnak lennie. Jó, nyilván vannak keretek, vannak határok, és vannak lehetőségek, de szerintem nem olyan vészes ez a történet. Nem olyan vészes. Én szerintem ez egy korrekt dolog, illetve korrekt, hogy is mondjam, összetevők voltak benne, és a törlőkendőt még ki se próbáltuk, hát ezt most megpróbáljuk. Biztos nagyon izgalmas lesz egy nedves törlőkendő. Valakinél láttam közben egyébként, hogy... Szemüvegedet megtisztíthatod vele. Igen. Hogy írt, nem is tudom, valaki írta... Hogy? Hogy is volt? Hogy itt nem az a lényeg, hogy teljesen jól lakjál, mert tényleg azért kajakóvás emberrel nem tudsz mit csinálni. Persze, hogyne. Persze. Viszont ha összeszámolod, akkor borzalmas mennyiségű kalória van egy ilyen. Hát, várjál? Ugye itt is, várjál, csak itt nem írták rá? Ja, hát figyelj, itt ilyen dolgok vannak benne, hogy csoki. Tehát eleve nem véletlenül hegymászók visznek magukkal érted csokit, mert tele van energiával, proteinszeletek, érted, amit megettem, az is elképesztő. Itt a cukor, a mogyoróvaj, az alma,
az is egy gyümölcscukor, meg minden. Tehát, hogy valójában itt, ahogy nézem a táblázatot is, ami ugye van, itt is teli van gyakorlatilag vitaminnal, meg ásványi anyagokkal. Tehát azért nyilván itt arra megy ki a játék, hogy ne fine diningot nyomjanak, érted, a katonák a harcmezőn, hanem hogy azok a táplálékok, amik szükségesek ugye a szervezet számára, azok bejussanak lehetőleg gyorsan, egyszerűen, és olyan formában, hogy ez könnyen szállítható legyen, meg könnyen tárolható legyen, és hát abszolút ugye eléri a foglalkozása célját. Na, úgyhogy érdekes a cucc. Érdekes a cucc, és azt kell, hogy mondjam, hogy egy érdekes élmény volt ezt kipróbálni. Baromira kíváncsi leszek arra, hogy a magyar pakk az mit tartogat a számunkra, mert hát az mégiscsak egy kuriózum olyan szempontból, hogy kis hazánk egységcsomagját ízlelhetjük meg, és ahogy itt tapogatom a szélén, itt ennél a résznél egy páncélos konzervet vélek fölfedezni, nyitókával, mindennel, úgyhogy itt azért szerintem érdekes szikreteket holdol a cucc, úgyhogy erre majd nagyon-nagyon kíváncsi leszek. Azt mondja Zero, hogy az amcsi neki jobban ízlet, hát majd meglátjuk. Jövő héten összehasonlítjuk, és egyáltalán. Jó? Na, figyeljetek, viszont a helyzet a következő. Szerintem most már Zero, ne álljunk neki pelvördözni. Azért ne álljunk neki pelvördözni, mert én este megyek színházba, és hogyha most még itt egy 4 órát játszok, akkor hát na, nekem még dolgom van. Úgyhogy szerintem eddig tartott ez a kis kóstoló, és nagyon szépen köszönöm, Zero, a küldeményt. Hát a cyberpunkos díszdoboznak, meg hát kimondottan nagyon örülök, úgyhogy köszönöm szépen nagyon, te csodálatos kultúrhérosz. Köszönöm szépen még egyszer neked. Úgyhogy baromi jó az a kis dobozka, és ki fogom rakni, az tuti fix, megvan már a helye. Úgyhogy köszönöm az Emery pakkokat is. Jövő héten remélem ugyanúgy itt tudsz lenni, és tudsz segíteni a magyarral kapcsolatban is, bár ott lehet, hogy jobban felismerem az összetevőket. Hát meg magyarul van minden, úgy. Ja, mondjuk ott azt azért annyira elrontani nem tudom, de remélem, hogy itt leszel.